Láncz Csaba külügyi szakértővel és a török helyzettel folytatjuk. Jó reggelt kívánok! Mi a legfrissebb helyzet, mik a legfrissebb számok? Mert egyre riasztóbb számok látnak napvilágot, gyakorlatilag akárhányszor az ember ráfrissít az internetre, újabb és újabb számok vannak arról, hogy honnan, mindenhonnan hány ember távolítanak el az úgynevezett tisztogatás keretén belül. Igen. Mit tudunk most, és mennyire van ezeknek közük bármiféle valódi puccskísérlethez? Pontosan ez a nagy kérdés. Tehát itt nem csak az erőszakszervezetektől, akik közvetlenül esetleg előkészítették ezt a puccsot vagy önpuccsot, távolítanak el embereket, hanem szintiszta vérengzés történt tegnap az oktatási rendszerben. Elképesztő számokról beszélünk. Az oktatási minisztérium állományából 15 000 ember távolítottak el. A magániskolák állományából 21 000 embert, minden egyes dékánt felfüggesztettek, itt tulajdonképpen 1500 emberről van szó. Ha rátérünk az erőszakszervezetekre, szintén döbbenetes számokat látunk. 8800 rendőr, 6000 katona, ebből 150 tábornok és admirális, 100 embert felfüggesztettek az állambiztonságtól, és ahogy ön az előbb a sajtószemlében említette, mintegy 250 embert a miniszterelnöki hivatalból, ez a teljes miniszterelnöki állomány 10%-a. És nem felejtsük akkor el 492 embert, hitszónokot is felfüggesztettek. Mondta az előbb, hogy pucs vagy önpucs. Mekkora esély van arra, hogyan lehetne ez elképzelhető, hogy ez az egész egy álpucs volt, tehát hogy magát pucsolta meg Erdogan elnök azért, hogy most tisztogathasson. Így van. Tehát azt már most látjuk, hogy a török ellenzék önpucsról beszél, és a szociális médiában az idősebb törökök, akik már láttak puccsokat, akik tudják azt, hogy mire képes az a hadsereg, amely a NATO második legnagyobb szárazföldi hadereje, az egy ilyen pancserpuccsot nem tudott volna végrehajtani. Vagy nem ilyen pancserül hajtotta volna végre? Nem ilyen pancserül hajtotta. Ha valóban akartak volna puccsot, ha valóban akartak volna, így van. Tehát ennek azért vannak bizonyos etikett szabályai. Az első az, hogy letartóztatjuk, vagy kivégezzük az elnököt. De ugye van erről egy elmélet, hogy ezt később akarták jó pár órával elkezdeni ezt a puccsot, és volt is arra terv, hogy hogyan jutnak rögtön az elnök közelébe. De mivel kiszivárogtak információk a titkosszolgálatnak, és azok riadóztattak mindenkit még időben, ezért előbbre kellett hozni jó sok órával az egész puccsot, hajnalról még kora estére. Innentől minden borult, Erdogánt is figyelmeztették, tehát nem tudtak a közelébe jutni, és erről van szó, ez akasztotta meg az egyébként azért ennél jobban előkészített terveket. Így van. Tehát még a világ túlfelén is érzékelhető az az óriási feszültség, amelyet Erdogan elnök és AKP pártja Törökországban, mint iszlamizációs folyamat révén kiváltott. Itt ugye 1923-ban megalakul a török köztársaság, Kemal Atatürk egy világi államot hoz létre óriási feszültségek árán, és ezt az államot temeti el a szemünk előtt Erdogan elnök. Tehát nem akármilyen folyamat zajlik, itt a világi török állam eltüntetése folyik, amely egy NATO tagállam, amely egy EU tagjelölt állam. Visszatérve az ön kérdésére, ez könnyen lehetett olyan módon megvalósítani, hogy az állambiztonság, illetve Erdogan környezete tudott az állandó följövő, bugyborékoló feszültségről a hadseregnél. A hadsereg, amely 1923 óta a világi állam letéteményese volt. És alapvetően mai napig annak tartja magát. És elképzelhető, hogy bizonyos provokatív ügynökökkel elindítottak egy ilyen folyamatot, és mielőtt elért volna egy kritikus pontot, azelőtt közbeléptek, még gyakorlatilag a zendülésnek a kezdetén elfolytották. Hát felhasználtak embereket, akik azt gondolták, hogy ők egy valódi puccsban vettek részt. Ön azt írta egyébként egy elemzésében nemrég, hogy az maga a folyamatos államcsíny, amit Erdogan elnök maga már egy ideje művel Törökországgal. Mi mindenre gondol pontosan, hogyan bontják le a jogállamot?
Látjuk azt, hogy a pucs vagy önpucs után órákkal fölfüggesztenek 2700 bírót és ügyészt, ami ugye hát egy teljes képtelenség, hogy ennyi idő alatt össze tudtak volna szedni bizonyítékot az igazságszolgáltatás emberei ellen. De itt sokkal fontosabb azt a folyamatot látni, ami tavaly tavasz óta történik. Lezajlott egy választás, amelyet Erdogan nem fogadott el, mert a kurd párt 13%-ot ért el, történetének legnagyobb sikerét, ezt nem fogadta el, mindenfajta robbantások történnek, tisztázatlan robbantások, amelyet órák után már a kurdok nyakába varr. Tehát itt már érzékelhető volt, hogy elszabadít olyan démonokat Erdogan, amellyel később majd nem fog tudni mit kezdeni, amik túlnőnek rajta. Ilyen a kurd kérdés, ilyen a török nacionalizmus kérdése, és ilyen az iszlám állam kérdése, ami tudható, hogy évek óta az iszlám állam a török állambiztonság kooperációjával működik. Nem véletlenül, hogy lapok vezető szerkesztőjét csukta börtönbe, mert kiszivárogtatták a fegyverszállítást. A török nacionalizmusról még egy szót. Amikor utcára mentek az emberek, hogy a kiskatonánkat tulajdonképpen sarokba szorítsák, mik voltak azok a szlogenek, mik voltak azok a skandálások, amit az emberek tulajdonképpen kiadtak magukból? Ez az volt, hogy szólj, és mi meghalunk. Szólj, és mi embert ölünk. Itt Erdogan felé kiabáltak. Tehát itt egy olyan fajta 1930-as éveket idéző heccelés folyik a török nacionalizmus iszlámmal összefonódó nacionalizmus fölhergelése, amit nem biztos, hogy kontrollálni tud az elnök, bár ebben a pillanatban úgy tűnik, hogy tökéletesen alkalmas eszköz a hatalmi céljainak a megvalósítására. Mit tudhat ezzel az egész rettenetes helyzettel kezdeni Nyugat meg az Európai Unió, különösen akkor, amikor a menekültválság megoldásában meg ugye kulcs szerepet osztottak Törökországra, hát ugye geopolitikailag nem is nagyon lehetett ezt másképpen, és még mindig ott lebeg egyáltalán például ez a megállapodás, meg az ezzel kapcsolatosan a terrorizmusra vonatkozó török biztonsági törvény, amiért egyfelől nem tetszik az Európai Uniónak, és ezért ugye le is állt a török szabad uniós vízum megadásának a kérdése. Másfelől viszont, hogyha ezt a megállapodást nem tudják tartani, akkor újra még nagyobb hullámban zúdulnak a menekültek Európára. Így van. Ez meg kell mondanom önnek, hogy ez maga a rémálom. Tehát itt egy olyan helyzetbe került a Nyugat, Európa és Egyesült Államok, hogy rendkívül nehéz jó választ adni. Elképesztően fontos, hogy egy nagyon profi diplomáciai csapat foglalkozzon ezzel a kérdéssel. Ugye kezdjük talán az egyszerűbb kérdéssel az Egyesült Államokkal. Itt már Kerry külügyminiszter a NATO-ból való kirúgással fenyegette meg Törökországot. Ez nem biztos, hogy halálra rémíti Erdogant. Nem véletlen, hogy órákkal a pucs vagy önpucs után már találkozott kért Putyin elnöktől, aki augusztus első hetére... És Amerikát hibáztatta a pucs. Ez így van. És azonnal lezárta az incsirliki reptér fölötti légteret. Az EU számára, ha lehet, még borzalmasabb ez a dilemma. Itt Törökország állapota közvetlenül sugárzik ki Európa biztonságára. Itt egy EU tagjelölt országról van szó, ahol Merkel kancellár személyesen exponálta magát, személyesen adta be a politikai hitelét abba a külön megállapodásba, amit Erdogannal kötöttek. Ne felejtsük el, hogy az elmúlt kb. 8 hónapban háromszor személyesen zarándokolt el Ankarába, és most itt gyakorlatilag egy iszlámista hatalomátvétel folyik. Amiért rendkívül nehéz a döntés a Nyugat számára, az a Törökország rendkívül fontos geostratégiai helyzete. Azért ne felejtsük el, hogy itt az egész robajló Közel-Keletnek egyfajta pufferállama, 2,8 millió szír
menekült van jelenleg Törökországban, és jelenleg mint egy zsilip szerepel Európa előtt, bár tudjuk, hogy ez a zsilip ereszt, most nem a balkáni útvonal felé, hanem az itáliai útvonal felé, tehát Európa számára nagyon jó diplomatákra lesz szükség, hogy ezt kezelni tudja. Hát a lecke fel van adva, nagyon szépen köszönöm, hogy segített megérteni a helyzetet. Kezdődik a híradó, utána térjenek vissza hozzánk, vendégünk lesz többek között Kunhalmi Ágnes.